Brum. Brum, brum. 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 Brum, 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 brum. Brum. Brum, brum. Brum, brum, Brum. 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 Brum, Brum, brum. Brum. Brum, brum, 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 brum. Blanka vagyok, pedagógus közösségszervező, és ez az én történetem. Lackó, a harmadik gyerekünk, jóval a nővérei után született. Amikor belegondoltam abba, hogy megint évekre beleszek zárva és belekényszerülök a kisgyerekes élet monotóniájába, ez komoly szorongással töltött el engem. A szüléshez felkértem egy régi barátomat dúlának, és ő már a várandóság alatt is mellettem állt. Megosztottam vele ezeket a félelmeimet, és az ő tanácsára később bekapcsolódtam egy női kör munkájába. Itt megismerkedtem olyan anyákkal, akik hozzám hasonlóan aktív életet szerettek volna élni, az alatt is, amíg otthon vannak a kisbabájukkal. Létrehoztuk az Anyahajó Anyaközpontot, ami Budapest első folyamatosan működő anyaközpontja, és létrehoztuk ezt a ma már jó barátokként együtt összetartó közösséget. Olyan programokat szerveztünk, ahol az anyák állnak a középpontban, és magukkal viszik természetesen a gyerekeiket is ezekre. Itt megoszthatjuk egymással az anyasággal kapcsolatos bizonytalanságainkat, a kisgyerekes élet problémáit. Sosem gondoltam volna, hogy civil szervezetként ennyi mindent tudunk tenni magunkért. Kustár Blanka és Stauszki Tamás ültek ide mellém, ők ugye a szervezője a Macinak, az Én Történetem című kampánynak. Üdvözöllek benneteket. Először is mutassátok be kérlek a Macit, mert nem mindenki ismerheti, ez mióta létesült ez a dolog. Jó estét kívánok mindenkinek, szervusz! Örülök, hogy az alapoknál kezdhetjük. A MACI az a magyar civil szervezetek közösségét jelképező figura. A MACI kampány egy kommunikációs kampány, melynek a célja, hogy közérthetően mondja el, mutassa be azt, hogy mit csinálnak a civil szervezetek. Ez nem könnyű feladat, mert 57 ezer civil szervezet működik Magyarországon, gyakorlatilag az élet minden területén találunk civil szervezeteket, a környezetvédelemtől, a szociális szolgáltatásig, a kultúrától, a munkahelyteremtésig, a gazdaságfejlesztésig, az emberi jogokig. Tehát ez egy nagyon sokszínű és értékorientált világ, és a MACI arra vállalkozik, hogy ezt a világot közérthetően bemutassa. Mennyire nehéz ez, ugye több mint 57 ezret bemutatni, azért nem gondolom, hogy minden egyes civil szervezetet sikerül bemutatni. Ez így igaz, ezért próbálunk konkrét emberekre, konkrét történetekre fókuszálni, hiszen ezekben a konkrét történetekben egy-egy ember esetében más emberek is magukra ismernek, egyrészt, másrészt pedig sokkal könnyebben megragadható az, hogy mit is csinál egy civil szervezet. Ezért indítottuk ezt a sorozatot, az Én Történetem sorozatot. Ugye, hát ha minden igaz, akkor Blanka, te is részt vettél ebben a sorozatban. Ugye egy fiatal gyerekes, mármint kisgyermekes családanyaként mutattak be téged. Azért mégis mesélj egy kicsit a történetedről bővebben.
Hát az én történetem ott kezdődik, hogy 12 évvel ezelőtt lettem anyuka, és aztán utána nem sokkal, 2 évvel megszületett a második gyerekem is, és hát mi a József Attila lakótelepen élünk most is, meg akkor is ott éltünk, ami egy nagyon barátságos környezet, de azért ismerjük a lakótelepek egymástól szeparált kis lakásait, meg életkörülményeit. Én nem nagyon ismertem ott senkit, abban az időben nem volt nagyon lehetőség programokra járni, nem volt még ez a baba biznisz így kiépülve, ahogy a most, se ringató, se babaúszás, se semmiféle program lehetőség nem volt, a játszótéren, ha találkoztunk, úgyhogy eléggé megviselt engem az a szűk tér, amiben bekerültem így kisgyerekes anyaként. Körülbelül ez az otthon, játszótér, kisbolt, háromszög, ami így szervezte az életünket. És aztán ugye felnőttek ezek a lányok, én is visszamentem dolgozni, visszakerült ez a vágyott pörgés az életembe, és aztán bekopogtatott a mi kis harmadikunk az életünkbe, akit nagyon vártunk, nagyon örültünk neki, de azért azt a részét, azt nem vártam, hogy újra ebbe a kis szűk térbe, monotonitásba visszakerülök, és ezért igyekeztem valahogy már előre bebiztosítani magam, hogy ne ilyen életem legyen újra. És akkor ekkor fordult el a civil szervezetekhez? Vagy? És igen, körbenéztem a lakótelepen, hogy vannak-e, uh-huh. És találkoztam is ott egy női körrel, ez az Iris családi kör nevű kis csapat, teljesen informálisan szerveződő kör, és ott egy-két program már volt, oda már eljártam, és ott összetalálkoztam olyan más anyákkal, akik szintén szerettek volna még aktívabb életet élni, és akkor kitaláltuk, hogy mi egy kicsit mást is szeretnénk, mint ami az Irisben zajlik, és elkezdtük már a saját utunkat járni, elkezdtünk magunk igényei szerint kitalálni programokat, azt megvalósítani, és hát ez odáig fajult, hogy létrehoztuk az Anyahajó Anyaközpontot, ami mára már egy egyesületként működik, Budapest első anyaközpontja, az országban a második, és egyelőre, hát, vagyis nem is csak egyelőre, a lakótelep anyái számára egy összetartó közösséget kínálunk és program lehetőséget. És jelen pillanatban mekkora szerepet tölt be ez a civil szervezet az életedben? Hát elég nagyot, igen, mert hogy most ott én önkéntesként dolgozom, mint ahogy mindenki önkéntesként dolgozik. Az összes alvás idejét a gyerekemnek szinte az éjszakai minimális 6 órát leszámítva ezzel töltöm, uh-huh. És az ébrenléti idejéből is jó néhány órát, tehát néhány programnak a konkrét szervezője vagyok, amit én is bonyolítok le, és az összes nagyon nagy részét az adminisztrációnak és az összes koordinációs feladatot én intézem. Most már nagyon sok segítőm van, van egy aktív szervezői csapatunk, akik hát olyan 30-40 fő körülbelül, de ugye ezt tudjuk kisgyerekes anyáknál, hogy ebből éppen adott pillanatban aktív, lehet, hogy csak 10 tud lenni, vagy lehet, hogy éppen csak 2, de mindig van kinek szólni, és mindig van valaki, aki ért ahhoz a bizonyos dologhoz, amire éppen szükség van, így működünk. Ugye hát téged is az Én Történetem című kampány során ismerhettünk meg, vagy hát a történetet ez alapján ismerhettük meg. Milyen más történeteket lehet egyébként felfedezni ezen kampányban? Tehát ez úgy indult a kampány, hogy meghirdettük, hogy akinek van egy története, az írja meg ezt a történetet. Rengeteg történet jött be, ezek közül 4-et filmesítettünk meg, a többiből a legjobbak a siamaci.hu honlapon írott formában olvashatóak. Próbáltunk olyan történeteket kiválasztani a megfilmesítéshez, ami sok emberre vonatkozik, ami modell, és ami konkrét, azt mondanám, hogy aktuális kérdésekhez, a társadalmat manapság foglalkoztató kérdésekhez kapcsolódik. Tehát Blanka is így került be, egy nagyon szép történet. Ugye az elmúlt hónapokban rengeteg szó volt a családmodellről. Arról, hogy az emberek vállalnak egy gyereket, ha vállalnak, akkor miért? Mi azt akartuk bemutatni, hogy ez a döntés az anyáké, a családoké, a civil szervezet ebben segítkezhet. Egy következő történet, Edith története, aki egy lelkiismeretes pedagógus, autista gyerekekkel foglalkozik, és egyszerűen egy olyan szakmai problémával találkozott szembe, ahol sem az iskola, sem az állami önkormányzat intézményrendszer nem tudott neki segíteni, és akkor véletlenül találkozott egy civil szervezettel, egy állatokkal foglalkozó civil szervezettel, és ez hozta meg neki azt a kulcsot,
aminek segítségével eredményeket ért el az autista gyerekekkel. Ez volt Edith története. Karesz története, ami számomra a legesleg megkapóbb. Karesz egy értelmileg teljesen egészséges, ugyanakkor oxigén hiánnyal született ember, akinek kicsit mozgáshibás, egy kicsit beszédhibás, és ezért az iskola elvégzésével, munkahely keresése, munkahely találása volt problémája, vagy nehézsége. Ebben segített neki egy civil szervezet, ahol nem csak teljes értékű munkát tud végezni, hanem ő is segíthet másoknak. És azt gondoltuk, azért választottuk ki, mert a munkahely, ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés manapság Magyarországon. A negyedik történet, az pedig Attila története, aki egy nagyon nehéz és hátrányos helyzetű faluban foglalkozik hátrányos helyzetű gyerekekkel. Ő maga is nevelő otthonban, ugye nevelkedett, ahogy ő elmondja ebben a megkapó történetben, 10 évig a nevét se lehetett mondani, hanem egy kódja volt, és ő arra tette fel az életét, hogy ő szeretne gyerekekkel foglalkozni, nekik jobb legyen az életük, és ebben a hivatásban, ha ezt lehet így mondani, talált egy civil szervezetre, aki segített neki. Hát példamutatásra tökéletes, úgymond ez a program. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek hozzánk, sok sikert kívánok hozzá. Köszönjük szépen.